autóra kértem támogatást, csak aztán nem találtam meg az igényeimnek megfelelőt, és a végén bementem a Suzuki Szabóhoz így utolsó elkeseredésembe, és megkérdezték, hogy miért nem kértem Vitarát, tehát hogy ez így kb. Nekem megfelelne. És mondták, hogy hát próbáljam meg visszaadni, írjak a gyámhivatalnak, ugyanazokat a folyamatokat bonyolítsam le. És az új autóra is megkaptam azon nyomban a támogatást, és hát nekem még azért is volt különleges nap ez, amikor én átvettem, mert a születésnapom volt, április 25-e, és hát a lehetőségautó is és a Suzuki Szabó is rettenetesen kedves volt, mert egy hatalmas piros maslival kaptam meg az autót, tehát életem egyik legboldogabb születésnapja volt, azt kell, hogy mondjam.